pályaválasztás előtt állsz, és bizonytalan vagy? Félsz attól, hogy nem találod meg azt a munkát, amit szeretni fogsz? Hogy nem vagy semmiben jó? Hogy nem találod meg a neked való irányt, egyetemet? Félsz attól, hogy elpazarlod az éveidet, és feleslegesen tanultál? Hogy alacsony lesz a fizetésed? Jó hírem van, ezekkel a gondolatokkal nem vagy egyedül, és itt vagyunk neked mi. A MyStaff munkatársai megálmodták neked a 2 napos intenzív kurzust, ami abban segít, hogy eredményes és stresszmentes legyen a választásod. A következőben szeretném neked bemutatni, hogy mindezt hogyan érjük el. 4 fő kompetenciát fogunk fejleszteni 2 nap során. Ezek a kompetenciák abban segítenek neked, hogy a végén egyedül, önállóan meg tud hozni a pályaválasztási döntések, és elkészítsd az egyéni pályatervedet. Első körben legfontosabb az önismeret. Megtanulod azt, hogy hogyan tudod az érdekeidet képviselni, miben vagy jó, mik a te személyes erőforrásaid, amire építkezni tudsz. Mi az a motiváció, ami téged hajt abban, hogy tovább tanulj. Ezt követően megnézzük, hogy az elképzelt pályát mi jellemzi a mai munkaerőpiacon, mit lehet róla tudni, mit csinál egy nap, mennyit keres, milyen munkakörnyezetben dolgozik. És a legfontosabb, hogy a munkaerőpiacon mi is jellemzi azt az adott szakmát. Amikor megvan az önismeret, és megvan a pályaismeret, akkor elkezdjük feldolgozni az információkat, és tervezünk. Ebben a tervezési szakaszban készül el az egyéni pályaterved, és végül pedig meg fogod tudni hozni önállóan a tudatos döntést, ami a legjobb lesz számodra. A 2 nap során rengeteg módszert, eszközt, gyakorlatot, feladatot hoztunk neked annak érdekében, hogy tényleg azt érezd, hogy megtaláltad a neked illő pályát. A 2 nap során csoportban fogunk dolgozni, de lesznek egyéni, önálló feladatok, illetve kiscsoportos beszélgetések. Ez azért jó neked, mert tapasztalatot, tudást tudsz szerezni, ugyanakkor találkozhatsz olyan diákokkal, akik hasonló gondolatokkal járják végig a pályaválasztás, mint te. Mi már nagyon várunk téged, nagy szeretettel várunk téged, időpontokat a weboldalon találod, jelentkezés a weboldalon tudsz. Érdemes minél előtte csapni a helyekre, mert csak 10 főt tudunk fogadni. Mi már tényleg nagyon várunk téged, és ne feledd, a pályaválasztás most bizonytalannak tűnik, de velünk hidd el, hogy kihívással teli és egy izgalmas időszak lesz. Legyél te a történet írója a mesédnek, a történetednek legyél te a főszereplője, és hidd el, hogy képes vagy arra, hogy egyedül meghozd a döntést.